Hello, sziasztok! Üdvözöllek titeket itt a videóban, ezzel a sminkkel szeretnék jelentkezni a 2019-es NYX Face Awards-ra. Ahogy látjátok, ezt a sminkemet az Alice Csodaországban című film inspirálta, remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó, és élvezitek a smink elkészítését, most pedig át is adnám a szót saját magamnak, nézzétek meg, hogy hogyan csináltam meg a sminket. A sminket azzal kezdtem, hogy felrajzoltam a vázlatokat a mellkasomra. Ezután arcfestékkel kitöltöttem a vázlat elemeit. Itt még nem voltam olyan pontos, csak az alapszíneket szerettem volna mindennek megadni. Úgy döntöttem, hogy balról jobbra fogok haladni, ezért az óra részleteivel kezdtem a munkát. Elkezdtem a rózsákon is dolgozni. Először a szirmok formáit alakítottam ki fehér színnel, azután árnyékoltam is őket. Itt még elég érdekesen néz ki ez a sakktábla minta, viszont úgy képzeltem el, hogy jól fog mutatni a háttérben, hiszen szerintem nagyon jól illik ehhez a stílushoz. Minden esetre itt az látszik, ahogy ezeket a négyzeteket próbálom pontosítani. Mivel azt a hatást szerettem volna elérni, hogy ez a mintázat a háttérben van, ezért a széleknél árnyékoltam. De legfőképpen alul sötétítettem rajta, mert szerettem volna egy átmenetet képezni. Látszik is, hogy próbálom minél sötétebbé tenni az alsó részeket, hogy még inkább előtérbe kerüljenek az előtte lévő dolgok. Felrajzoltam néhány fűszálat, és a pici gombákon is dolgoztam. Eredetileg fehér színnel szerettem volna befesteni a karjaimat és a mellkasomból fennmaradó részeket, viszont úgy döntöttem, hogy lilával talán színesebben lenne és jobban is mutatna, ezért befestettem lilára. Aztán áttértem a macska farkára, aminek a csíkjaihoz élénkkék folyékony rúst használtam. Szerettem volna, hogyha a sminkem minél dinamikusabb, ezért úgy választottam a színeket, hogy az alulról jövő fények és árnyékok pirosas, bordós színűek legyenek, amik felülről jönnek, azok pedig világos kékek. Egy nagyon vékony ecsettel először fehér színnel húzkodtam szőrszálakat. Aztán ugyanezt megcsináltam szürke, majd pedig fekete színekkel is. A feketét próbáltam a sötétebb részekhez koncentrálni. Itt lehet látni, hogy véglegesítem ezt a területet. Mivel a macska farka előrébb helyezkedik el, mint az óra, ezért árnyékot vet rá, így oda sötétebb színeket satíroztam. A rózsára is felrajzoltam a csúcsfényeket, ami fehér helyett világos kékkel történt. Festettem néhány levelet is. A legeslegsötétebb részekhez visszatértem fekete szemhéjtussal. Ezután a keret elkészítésén dolgoztam. Ehhez aranyszíneket használtam, valamint az említett pirosas, bordós és kék színeket. Majd következhetett a macska feje, ahol rájöttem, hogy egy kicsit arrébb szeretném rakni az arcát, ezért a szemeit már így festettem fel. A személyhez ugyanazt a folyékony rúst használtam, mint korábban is.
Felrajzoltam egyesével a fogakat is. A szemébe egy kis élénk zöldet is beletettem. A szőrszálakat a végére hagytam, hogy előbb meglegyenek az alaptónusok. Utolsó lépésként az alsó részekre egy élénk piros színt használtam. Aztán századjára is újra festettem a lila testfestéket, hiszen olyan meleg volt, hogy körülbelül mindig leizzadtam magamról. A macska mancsaihoz ugyanazokat a technikákat alkalmaztam, mint a fejénél is. Ezután következett a nyakamon lévő aranyszínű keretnek a kidolgozása. Itt befestettem a nyakamat egy nagyon világos színű alapozóval, ami később majd az arcomra is kerülni fog. Itt is lehet látni, hogy fehér helyett nagyon sok helyen világos kéket használok. A füleket kartonpapírból készítettem el, és ugyanolyan színekkel kifestettem, mint amiket a macskához használtam. Felragasztottam őket, aztán húzkodtam szőrszálakat, hogy egybeolvadjon a fejjel. Az arcom sminkjét egy primerrel kezdtem. Ahogy látszik, a szemöldökömet már leragasztottam. Az arcomhoz egy nagyon világos színű alapozót használtam. Szándékosan nem fehéret, hiszen azt később a legvilágosabb részek kiemeléséhez szeretném használni. A szemöldököm színét egy narancssárga korrektorral ütöttem ki, aztán fehérre lefettem és alaposan lepúdereztem. Miután ezt nagyon jól megcsináltam, rájöttem, hogy nem tettem még be a kontaktlencsét. Gondolhatjátok, hogy ja, hát ezt simán be lehet tenni. Na, hát nekem nem olyan simán ment. Megkíméllek titeket a részletektől, de körülbelül fél óra szenvedés után végre sikerült betenni, úgyhogy miután kijavítottam az összemaszatolódott sminket, folytathatjuk ott, ahol abba hagytam. A bal szememen zöld színekkel kezdtem el kialakítani a kívánt formát. Az elsatírozáshoz világos kék színt használtam. Ezután jöhetett a piros neonszín felépítése, amit lassan apró lépésenként tettem meg, nehogy túlzásokba essek. És akkor megcsináltam ezt a másik oldalon is neon rózsaszínnel. A homlokomat rózsaszínnel kontúroztam, amiből később aztán semmi nem látszik majd, de nem baj. Itt azért látjátok, hogy megcsináltam. Alól a szememhez sötét piros bordó színeket satíroztam, egy vékonyabb ecsettel pedig meghúztam alul a meghosszabbított vonalat.
Felül pedig sötétzöld színekkel dolgoztam, és a már korábban használt világoskékkel elsatíroztam a széleket. Az orr kontúrját ugyanazzal a rózsaszínes színnel készítettem el, amit a homlokomon is használtam. Meghosszabbítottam belül a szememet, ezt sötétzölddel tettem meg. A másik oldalon lila színt használtam. Mivel nekem nincs ilyen lila színem, ezért nagyon jó tipp az, ha összekeverünk kéket és rózsaszínt, hiszen abból lila lesz. Ezt nagyon sok más színnel is nyugodtan meg tudjátok tenni, hogyha nincsen annyi szemhéjpúderetek. Az orrkontúrt fehér színnel kiemeltem, hogy pontosabbak legyenek a szélek. A szemhéjamra glittert és csillámokat tettem, és glittert tettem még a sminknek bizonyos részeire is. Az ajkaimon bordó folyékony rúzst használtam. Majd egy rózsaszín szárfénnyel világosítottam a közepét, fekete folyékony rúzsal pedig a széleit sötétítettem. Barna színnel felerősítettem az anyajegyemet, mert szerintem ehhez a sminkhez jól mutatna. A vízvonalamat kihúztam egy pasztel rózsaszín szemceruzával. Felvettem egy műszempillát, amit fehér festékkel befestettem, ezt ragasztottam alulra a szememhez. Hiszen ennek a karakternek fehérre vannak festve az alsó pillái, ezzel próbáltam azt a hatást elérni, de kicsikét extrémebb változatban. Feltettem egy nagy műszempillát, és végül betúpíroztam a hajamat. El is készült ez a smink, úgy bő 8 óra után, azért a videó szerencsére nem ilyen hosszú. Hogyha tetszett nektek ez a videó és a sminkem, akkor ne felejtsetek el majd szavazni rám. Ehhez a linket, amint elérhető lesz, megtaláljátok a videó alatt. Addig is köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy találkozunk még. Sziasztok!